Hát jó estét, édesapám, maga már megint mit csinál? Egyszer hunkapáhú, meg locsó, kapcsolat fel, légy szíves a villany. Ha nem látjuk édesapámat, hogy locsó, azt is légy szíves. Ha maga már megint mit csinál itten? Hát egyik nap kapál, másik nap meg ide vízezön csinál. Bocsáljanak a virágot, hadd nőjenek. Hát elárasztja az egész talapot, édesapám. Ha hogy bírja maga ezt? Hogy bírja? Ha maga tiszta non-stopba nyomja. Édesapám, hát... Locsuljon, jó van, azaz. Adjon a virágoknak. Figyeljetek a locsolóra. Hagyjon neki ilyen, az igen. Tiszta sauna, meg szökőkút. Ide néz, Gizike. Azt nézd meg, itt a szökőkút, Figyeld azt. Figyeld az öreget, figyeld az öreg nyugdíjast, hogy nyomja, oda nézze. Az igen. Jó? Maga nagyon tud. Az igen, jó van, elküldöm a Miklós bácsinak. Azaz, ilyen alkalmazottjai vannak, nézd meg Gizike, nézd meg ezt az embert. Erő, ha szép. De üljön le, édesapám, nagyon megfáradt, látom a lucsulágy. Nem, kitámasztottam ezt. Kitámaszta, jó, ez az a technika. Signor, Ez igen. megkeresem a másik locsolónak. Jó van, édesapám, lacsolgasson, csak lacsolgasson, mi elmegyünk. Jó van, viszlát, édesapám. Te mit csinálsz, Gizike, nem megy? De megy, veszem.